Az első és piacvezető ganodermás MLM cég. A legnagyobb ganoderma ültetvény a világon. Saját ültetvények, saját gyárak, saját törzsvásárlói hálózat. Több mint 100 féle saját gyártású termék, élelmiszerek, étrendkiegészítők, kozmetikumok. ...300%-os tőzsdei árfolyam emelkedés az elmúlt 1 év alatt. A 28. legnagyobb MLM cég. Egy világ, egy piac üzletépítési koncepció. A modern orvostudomány csak a közelmúltban jutott el arra a felismerésre, ami az ázsiai gyógyászat egyik alappillére, nevezetesen sokkal nagyobb hangsúlyt kell fektetni az egészségmegőrzésre. Az ehhez vezető egyik legkönnyebb út nem más, mint egy lombosfákon élő gomba, a Ganoderma nemzetséghez tartozó pecsétviaszgomba. Egy olyan gyógygombáról van szó, amely annak ellenére, hogy Kínában már közel 2500 éve használják, a közelmúltig csak a legfelsőbb társadalmi osztályok számára volt elérhető. Az immáron évezredes tapasztalatok alapján tudható, hogy értékes összetevői normalizálják a testi folyamatokat, segítik a méreganyagok kiválasztását és támogatják az immunrendszer működését. Ázsiában immáron gyógyszerek összetevőjeként a klinikai gyakorlatban is használják a pecsétviaszgombát. A nyugati orvostudomány ugyancsak felfigyelt a rendkívüli, daganatos betegségek kezelésében elért eredményeire. Tudományos kutatások igazolják továbbá a Ganoderma májvédő, antibakteriális és antivirális hatását, de jelentősek a vérnyomás, vércukor és koleszterin szint szabályzásában elért eredményei is. De hogyan érhetjük el, hogy a pecsétviaszgomba mindennapjaink részévé váljon? A megoldást egy csésze fekete jelenti. A kávé sikertörténete a 15. században vette kezdetét, ekkortól ismert frissítő, élénkítő hatása. Néhány évtized leforgása alatt elterjedt a kávéház kultúra. A többi pedig immáron történelem. Újabb kutatások eredményei alapján azonban ideje új szemmel néznünk a kávéra. Kiderült ugyanis, hogy magas természetes antioxidáns tartalma miatt a kávé nemhogy egészségtelen, de a szervezet számára igen hasznos tulajdonságokkal bír. Vizsgálatok bizonyították, hogy a kávé fő hatóanyaga, a koffein, egyes esetekben gátolja a tumorsejtek növekedését, továbbá növeli a fizikai erőnlétet, fokozza a fájdalomcsillapítók hatását, és mértékkel történő fogyasztása jelentősen csökkenti számos betegség, többek közt a vastagbélrák és a májzsugorodás kockázatát. A világon 600 millió embernek van autója. A Facebooknak több mint 800 millió regisztrált felhasználója van.
és közel 1 milliárd ember beszél angolul. De van valami, ami még inkább közös bennünk. Több mint 3 milliárdan iszunk rendszeresen kávét. Ha kimondjuk kávé, mindenki ugyanarra gondol. Felmérések szerint a felnőtt lakosság 83%-a naponta iszik kávét. Van, aki az instant kávét szereti, és van, aki a lattéért van oda, de az biztos, hogy életünk, napi rutinunk része. A kávéfogyasztók nem felejtik el meginni kávéjukat, és nem akarnak a kávéjukról lemondani. Nem is kell. Csak egyetlen dologról kell döntenie. Hajlandó kipróbálni egy másfajta kávét és megérezni a különbséget? Egy biztos. Bárki képes átéléssel beszélni a saját kávézási szokásairól. Legyen bármerre is a világon. Kuala Lumpurtól Dubaig, Velencétől New Yorkig, Párizstól Budapestig. A kávé szeretete összeköt minket. Nincs üzleti befektetés, nincs teljesítményelvárás. Minden kávéfogyasztónak nagyon sok kávéfogyasztó ismerőse van. Facebook, Twitter vagy éppen mobiltelefon. A 21. században a kommunikáció felgyorsult, és a nagy lehetőségek híre különösen gyorsan terjed. És miért ne ragadná meg az alkalmat, ha történetesen épp a kávé rejtené magában a lehetőséget? Legyen szó baráti beszélgetésről vagy üzleti tárgyalásról, egy jó fekete sohasem hiányozhat. Csatlakozzon ön is a 3 milliárd kávéfogyasztó azon részéhez, akik a kávéban felismerik a lehetőséget. Hisz miért ne részesedne ebből a forgalomból? Az igazán nagy üzletek egy jó kávé mellett köttetnek.